Zagyka Józsefné vagyok, Nézsarról, Nógrád megyéből. Ez a legdivatosabb nálunk, a káposztás kalács. Kapusznyik, úgy hívják legjobban. A nagyszülőktől maradt még ránk. Először élesztőt megkelesszük valami edénybe, és akkor megkészítsük a lisztet, amennyit mi gondolunk, amilyen a család nagysága. Akkor beleöntsük a fölfuttatott élesztőt, cukrot, sót, és akkor tejjel bedagasszuk. Abban még egy tojás is megy, meg étolaj. És mikor az megdagad, meg kell, akkor kitesszük a gyúrótáblára, megint egy kicsit átgyúrjuk, és utána kiszaggassuk, és beletesszük a sült káposztát. Megreszeli, egy kis cukrot tesz a lábasba, étolajat, sót, és akkor azt megsüti étolajon. Mikor az meg van sülve, akkor borsot, paprikát, egy kicsikét, és akkor belerakja a kinyújtott tésztába, de ki kell szaggatni a tésztát is. És akkor megkenjük tojással, megkenjük étolajjal, megsüssük. Jaj, de sokat áztam, fáztam alatta, édesanyám eresszen el a várba. Szeretettel várjuk minden vendéget, szívesen. Kiszolgáljuk a csoport nevébe, a csoport összejön, és akkor kiszolgáljuk.